Péntek délelőtt ünnepélyesen is átvehették azokat az új eszközöket a megye önkéntes tűzoltó egyesületei és mentőszervezetei, valamint az önkormányzati tűzoltó parancsnokságok, amelyeket a 2019-es eszközfejlesztési pályázaton sikerült elnyerniük. Az önkéntesek országos viszonylatban 700, az önkormányzati tűzoltó parancsnokságok pedig 225 millió forint pályázati támogatást kaptak ebben az évben. 8 éve van lehetőség az önkormányzati tűzoltó parancsnokságoknak, önkéntes tűzoltó egyesületeknek, önkéntes mentőszervezeteknek annak érdekében, hogy pályázzanak, mégpedig a képességeiknek a javítására, a beavatkozásaik színvonalának az emelése érdekében. Ez a területi rendezvény arról szól, hogy a pályázaton elnyert eszközöket átadjuk mind az önkormányzati tűzoltó parancsnokságoknak, mind pedig az önkénteseknek. Ami a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei szervezeteket érinti, a mentők 2,5 millió forint értékben részesültek támogatásban, míg az önkéntes tűzoltó egyesületek és önkormányzati tűzoltó parancsnokságok több mint 50 millió forint értékben kaptak új eszközöket, és bővíthették lehetőségeiket. Szerte ágazó, hogy széjjel nézünk, mindenféle, különféle eszközökre lehetett pályázni, légző, állarc, védőruha, de akár a technikai eszközöknek a műszaki iztatására, vagy a személyek pávvizsgájára, vagy az embereinknek a képzésére, vizsgáztatására. Tehát nagyon sok, akár még említhetem a szerállásnak a felújítására, építésére is lehetett pályázni. Tehát eléggé sok a lehetősége az önkénteseinek és az önkormányzati tűzoltóságoknak is. Fontos eszközöket kapott a Nagyhalászi Önkéntes Tűzoltó Egyesület is, amely 2006-ban alakult, jelenleg pedig 23 főt foglalkoztat. Az egyesület parancsnoka az átadón kiemelte, minden évben sikerül a pályázat során új felszerelésekhez jutniuk, amire korán sem csak azért van szükség, hogy az elhasználódott eszközöket lecseréljék, a legfontosabb cél a mentési lehetőségek bővítése. Itt most több mint 1 millió forint értékű, összértékű eszközöket fogunk átvenni nem sokára. A legnagyobb szükségünk itt a látható felszerelések közül erre a 4 részes dugólétrára volt, mert ez egy országos katasztrofavédelmi főigazgatóság által elfogadott és rendszeresített eszköz, aminek eddig még hiányában volt az egyesületünk. Évek óta sikeresen pályázunk eszközökre, jelenleg mára az egyesületünknek az eszközállománya az tökéletesen alkalmassá tesz bennünket akár egy önálló beavatkozásra is. Varga Béla az ünnepélyes átadón elmondta, a pályázati keretösszeg évről évre nő, ami nagy segítség minden egyesületnek és parancsnokságnak. Kiemelte az önkéntesek rátermett és odaadó munkáját, amelyet idén a júniusi viharkárok során is bizonyítottak, amikor több mint 50 településen kellett gyorsan és szakszerűen beavatkozniuk.